évben utolsó ceremónia biztonságével kapcsolatban. Mosolyogunk, uraim, hölgyeim! Cheese! Ideje! Ezek az ugye földöltöztek. Ja, hát Erzsit fölvesztük, hogy elmélyülten nézi a programot. Erre szoktam mondani a fiam, te is csak a nagybetűt van képen. Sötét van, bekapcsolva izét, és egy piros pont megjelenik izét. Látod a izét? Adat és a piros pont. Hát csak azt kell nézni. Azt ráteszed a izét, és csak biztosítok éle. Az jó, az majd jól jön. Jól jön. Már Szlovéniában vagyunk. Autópályán. Hát nem, meg a felszerelés Van neki legalább 10 éves meg. 20 éves korban a fát erre pedig elkötöttetél. Garázsba beszoktuk indítani, fölül a Máté, húzza neki minden. Látjuk, hogy tudod. Hát akkor nem fél meg én nem. Szóval akkor este megcsináltam, Jó hosszú. valami Ami éjfélkörül értünk be a szállóját. Nem, jobbunk kivoltunk. Hát ez Magyarországon van, tudod, szólsz valakinek. németül se hiába lőtt. Sosra mentünk volna. Nem egyszer. Volt ilyen és Horvátországban magasan múlva mentünk, de azt csak azt tudjuk csinálni, hogy jöttek, mint a golyó. És akkor hívott ő is autó mentét, és akkor mondták, hogy nem szomácsát bárkivel be kell vinni Belegrászhoz, kocsit, meg minden. Ott volt olyan, hogy a Samolnak, nincs nála tartalék, és hogy nála nincs ott, hogy Marika, nincs nála, hogy nála van a tartalék. Azt tudod, hogy érintett a szerint a kocsit, és a ipodóját. És én mindig úgy fejtettem, hogy tartalékon mentem, és akkor tök kifogyott, hogy Biztos. Az hó? testvéremben nem sokat fogok válni. Visszapillanatot. Ahogy van, nincs belőle. Most? Vigyük el most. Szellőző. Húzatos. Mondják, hogy a kecsényelőgét is nem. Nem fogod! Mari, nem fogod! De szép, nagyon szép. Természetesen csoda gyönyörű. Itt vagyunk a Bledivár tövében. Józsi bácsit megörökítjük innen közelről. Nagyon. Monika, hoztad a gépet? Nálad van, nem? Nálam nincs. Egy kis kilátás a várból.
Most. Rálátásom lehet. Sopra ancora meglio, vieni qua, non si vede proprio la sopra. Vincelli. De belépés. Összekevertem. Írd rá nevedet. Jó. És ez oda kell? Na, hát ez az. Na itt jó idő van. Van, igen. November. Az öreg megfáradt ember gyerekek. Én adakozzatok is közben. Imádkozó sáska? Ezt akartam megnézni. De jó dolog. De jó dolog. De ez üveg azért. Visszatükrözi úgy is kell. Ez már elszenderült. Hát még értek. Mi fülbevalója, hogy nő, akkor ez, vagy mi? Nem írt annyit, mint a kárdát, meg még meg van a szokványás. Miért? Hát a kárdának elhozzák. Jó. Nem írt annyit, mint a kárdát. Dorogon? Igen? Így elérődik. Jó, de a Goethe utca nem a francúződik, a Goethe utca még van a kórház fele is el. 150 méterre vagy Nem ismertük, hogy csak azt a részét, ami ott volt az ABC és az ABC és csak a fél. Most megyünk le a tóhoz.
Andorfer Józsi megtörli izzadó homlokát. Kibaszott meleg van. Ugye? Ja, nagyon szép. Nem, oda szembe. Ez, nem ott. Nem Ott fönt, a hotel, ami szembe van. persze, ott hátul. Most indultunk a Pletnával, megyünk át a szigetre. Mennyit? Nem tudom, valaki mondta, hogy egy evről volt egy pár ilyen, hogy 15 centimet nem annyira, mint tudtam véni. Nem kell konzízni a biztos. Most ki... Ja. Annyira gyönyörű. Ezeket a emlékeket el kell tenni öregkorunkban, hogy a meleg kája mellett legyen mit elővenni. Meleg kája. Jaj, hát ez az kája esetleg lesz, de hogy meleg lesz-e, azt ki tudja. Amúgy, hogy a mentő mellé azért nincsen, mert a cápák, hogy már elég nagyok. Igazuk van. Fölösleges Hát ez az. Nézd meg, egy musical előtt, húzzál vele. Szerintem a Gálic veri evez még pluszba. Gálic az a lábával, mint a Flintstone. Mint a kacsa úgy csinál szerintem. Én nem fényképezem ezt evezőt. Figyelj, mindjárt! Na ne beszélgess, hanem húzzál bele. Megvan, nem, de veres vagy. Megyünk az egy lóerős csónakkal. Ha én ezt a klubba elmesélem. Na, ugye? Körbe megy, hát ez De nincs körbe. ne gyere előre! Hogy mész át? Hajó, hova? És akkor hova? Ja. Én nem bírok hátra nézni. Már gyönyörű. Jaj, ma megint. Jönnek hullóba. Minden harang szól. Nem nekünk. Nézd ezt. Vagy nem értünk. Jani, Kis fegyéret. este boldog emberek leszünk. Kettő itt marad a szigeten. Ő is, meg ő is, mert nem akarok visszajönni. Annak minden jó helyen volt egy Miért a Ceausescu-nak nem? Hanging off the ceiling, it's for the wishing bell. Don't forget to ring. Bent a templomban nem szabad harangozni. Nem? Csak akkor, amikor van a harangozás ideje, csak akkor szabad. De és akkor nem arról van szó, hogyha meg kell csendíteni a harangot, hogy a kívánságot teljesüljön? Vagy csak alatta kell állni, hogy van ez a feladat? Hoppá! Hoppá! Von Balaci bácsi. Gyerek elindul. Megérkeztünk a kis szigetre. Ja, Ulkri, prvič tu pa me ful spala. Prvič je tu me ful spala. Ja, érte. Aztán minden. Oda föl kéne menni, mi? Toronyban is lehet menni. Fogtuk azt a pénzt, veledet, és elmentünk. Előbb hülyeség mondom, a Kovács már harangozik, persze.
Mondom, előbb mondom, a Pista haragozik magam. Persze, azt mondják. Ja. Gyuri, de gondoltál valamire? Húha, 2 kézzel, ez már több. 24 órát. Látszik, hogy te mi is csináltál valamikor, meghúztad a harangot. Vagy a papat. Nem lenne bennem, és senki van. Mari, menj és lefényképezz le. Mire gondolsz, Mária? Azt nem árulja el. Az titok. Nem látod? Az titok. Titok. Jó van. Titok. Mari, majd összeállni. Titok. Jó? Már csak meg kell nyomni azt a hosszúkást. Jó? Jó. Nem. Húzzad. Ki tudja, meddig húzod. Mikor lesz a nyitva? Monobul bot. Igen, Mari. Jó. Ez Latinovics előadásában volt igazi. Hú, és hogyan? Telep. Kedves telep volt oldal? Ez már lendületben van. Igen, ez lendületben. Jó? Oké. Menjél, Teri. Lendületben volt már nekem is. Juli? Te nem? Ne fénykézzél. Persze. Most kívánjuk. Akviliában voltak a romtemplomba így lefedve üveggel a izék. Igen. Szól. Akiért a harang szól. Haver, jövök. Háromszor húzza. Jaj, nekem ez kevés. Haver, én jövök, vigyázzak fel. Na. Nem lenni hangod. Hát én azt mondtam, csak kitértek a tempót. Gyere még. Hát amióta pártkönyvemet nem láttam, az egy folyton. Nem sikerült, majd kiderül. Oda nézett, van. Ti együtt húztok? Az jó. Egy pár év. Van, aki fogja meg. Köszönjük. Egyik szed, mint a más. A levegőt szabad venni. Figyelj, az se sokat. Csak úgy. Egy év múlva már leszünk itt gyalogolni. Igen? Ez a győzők jobban nevez, húzzál vele. Pisti, Orsi ikreket vász. Jaj. Július végén már meg lesznek. Fiú. Kész kisfiú. Kremna rezina. A puding próbája az evés. Finom. Kéz? Nem. Józsi bácsi? Isteni. Finom. Nem kóstol? Ezt megkóstolod?
veszik rendben. Nem hiszem, de rahedli pénz kell hozzá. Szava van, minden van. Nagyon szép. Jó, de mibe kerül? És elmondom, Magyarországon is vannak romkastélyok. Hát miért nem azt próbálják el? De ebben Dormi volt a koncepció. Az egész Fidesz vezér Tusnán járt. Ott van Tusnán. Jó, szerint megmondom, hogy Fidesztől függetlenül én azért szeretnék eljutni Tusnán-fürdőre. Már csak azért is, hogy a környéket meg tudjuk nézni. Csak azért Tusnán-fürdőre, mert ott van akkor a szálloda, ahol az egész busz egyszerre befér. A Tusnán-fürdő az egy gesztus, egy kisebb lakságú telep. Tó környékére van települve egy pár szálloda. De szállodák van. Megmondom, nem olcsó bár. Körülbelül 10-12 ezer forint egy félpanziós éjszaka. Átszámolod 40 euró. Hívtak, hogy benéztünk, mi ebben nem a fürdő olyan szinten van. Akkor ezek szerint Szóvárton az sokkal patinásabb. Szóval tehát egy napot lehet. Itt rengeteg patinás szép régi épület van. Illetőleg van még egy, csak az már le van pukkalva, nagyon Herkules fürdő. Én meglepődtem egyébként, amikor Zsilvölgyében voltam, és akkor mondja ott a házigazdánk, hogy ott a Recsezáton túl ott a Herkules fürdő. Nem mond már, itt van. Hát olyan, mint valahol az a szlovák cseh határon van valahol. Nem, az itt van. Hát a régi monarchia idején Szlovákia, Herkules fürdő, nem is tudom még mik voltak ilyen monarchiabeli fürdők, hát Kárlovi Mari, meg a többi. Herkules fürdőnek a vasútállomása úgy van meghagyva, ahogy annak idején a Mária Terézia megépítette. Bemész Herkules fürdőre, a Nővényi, ahol a király az úgy elmondta, a Sziszi kastélyok, és a románok ott hagyják, és mellette 7 kilométerre az új eszmény. Hol megy? Vissza? Hát téged akarunk kimérni, hogy ne kelljen a lábaddal még a lépcsőt. Élek. Fölvittelek volna a liftel, de mindig. Szabad a kezed? Látod, nem mondta nekem, hogy úgy csajogva. Azért milyen meleg lett egy ilyen bebóklászni? Hát a napon. Igen. Ja? Bocsi. Nem ott a másnál, az nem tudom, hogy hol van. Oké. Azaz, jó! Jaj, oké. Háp, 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 háp. És hölgy. Ljubljana egyik terén vagyunk. Éppen a piacon. Szemben a vár. Már jó illatok vannak. Itten. Érdemes megnézni. Ljubljanában a Volha piac. Szerintem nincs bezárva, mert túloldala nyitva van. Igen? Ja, igen, az szép ott. Oké, kraszivo. Nincs vele gond.
Akkor leszedni. Így van. Úgyis Eri most, amit tudott elkifel. Vidd be, főtted? Nem, barackot. Megvár. Gyermek nagyon neki gyermek. Ja. Péntekben olyan minket is. Állj oda te is. Mit kell nyomnom rajta, Józsi? Fél. Úgy egy van. Akarod, hogy rajta legyél? Na menjetek oda középre. Gyere, nem, mert nem. Melyiket fényképezem, azt vagy ezt? Ez mi? Rajta keresztül. Na, még hány film van benne? 2 elvileg. Még hagyjál Upátiára. Hogy titeket? Itt gyerünk. De akartok menni? Menjenek. A Posztolnyai cseppkőbarlang előtt itt egy ilyen gyönyörű szép zuhogó, meg egy vízmalom. Ferikén, fölveszünk egy picit téged is, azért nem csak az, hogy videózunk itt. Simonfi Feri. Nem úgy, hogy csak úgy videózunk itten a nagy semmibe. Bent nem lehet állni tőle. Nem, tudom. Szép mosolyt kérek mindenkitől. Ez a Posztolnyai cseppkőbarlangnak a bejárata. Posztolnyai cseppkőbarlangba megyünk a vonattal.
mert a leggyorsabban utóbb is volt, nekem is a névemben. 1984 méter. 82-es, igen. Akkor csináltuk a felvét. Ja, most ismerem. Ja, értem. Gábor 82-ben született. Ha is ott marad, akkor még mindegy. Lassabban azért a vonat.
baj. Úgyhogy végigvettem az egészet. Hát csak úgy átsuhalt. Olyan gyorsan, vagy valahogy szinte nem csináltam. Haladunk a Posztonyai cseppkőbarlangba. Látom, Ferikém, te sem tüstétlenkedsz. Eldugjuk. Péter fogsz utazni. Egészség. Ez sokan, de nem baj. De itt jól visszhangzik. Lehetőséget is megszüntettük. Úgyhogy akkor ügyes voltál. Hogy voltatok. Jó, hát persze. De most már hiába szednék össze. Az az igazság, hogy ez úgy volt, hogy csak előtte valami volt tavaly, 11, 2010-ben ez lejárt. És az Orbán kormány még egy Tudtam, hogy nem tudom. Béla, ti kaptatok videót a izéről, a tavalyi útról? Vittem videót nektek? Csak vannak így elég baráti.
Haladunk a Posztolinai Cseppkőbarlangba. Bocs.也是剩来回的话，我嗰啲當你更多，更多啦，好多。真少。大陸外國親戚、外國結婚攞護啦，但係冇出近，冇一定冇出近，冇攤咧。哦。他們這幾個湖那個，我做了很大概率了，做起來，做了很大厉害。人造。这样，下雨。还有人家都是也说。
就是誒，即出有師傅做嘅。係啊，頭出即出呢個學金冇師傅做，怪師傅做。係啊，上呢樣嘢都係。Jó, hát ez mondjuk kéne egy jó nagy rendszer. Legalább 30-40 kW-os ilyen szünetmentes áramkör. Ja. Ide az Adria. Nem lehet látni a végét. Látom, már laposat is kiöntötted. Azért hagyott az alján egy kicsit magának. Azt hiszem, azért arra vigyázz. Átértünk Horvátországba, íme az Adria. Van más.
Érzem már a szagát. Érzed már a tengernek a szagát? Nem a pálinkája. Ja, pálinkája. És kellett volna följönni a vámosnak, hallod mi? Már így tudsz megállni. Mentünk a 800 fél kiló kenyeget, vagy kilósat, ott az öregnél elő. Nem tudom, hogy hallják a tudós bácsi. Vettünk kombókat ilyet. Hegyesen laknak. Az Adriai tenger, innen Opátiából a tenger, a szobánk ablakából. És lesz egyébként. Akkor lesz is magyar. Annak voltak jó beszólásai. Csak mindig ellenítettem mindent, amikor régen már kezdtek elaludni, akkor ő már az első részeség. Te is este mennek a versenyre. Anna is mondta. Anna is. Mondd annak apának, ezt mondta boldog. Gyönyörűek ezek a sziklás. Azért vinni neked magával, hogy tolják magára. Jó, ilyen félreálló, ilyen szép kilátásod meg kéne menni. Ja, most is nem visszafelé is minden, csak visszafelé is van. Még abból a pár százból nehéz megegyezni így. De ezért már jó lesz sziget. Kicsi. Arra szép, hogy oda fújj. Balába fogtad. Igen. Fogtam egy 11-eset. Ne belecsúszna a tengerbe olyan. Nem. Össze-vissza kanyarodunk. És a Kres szigeten már létvalós. De gyönyörű. Mondjuk a leggyorsabban. Mindenki megészkedik. De rendes.
Mi? Ezt értik el, ezt Az amelyik kék az a... Hát azért Te ilyenekkel vizsgáltatod magad? Kulában vagyunk. A Pulai Nagy Amfiteátrum. Ott hol láttunk ilyet, Teri? Ebben én is csinálom. Görög. Fent vagyunk az amfiteátrumban. Jó, hasonló. Laci bátyó, kardot vagy buzogányt választasz? Én azt mondom, pallóst. Pallóst. Hamar vége van. Ez nem éri, mert itt ez a középső rész, ez új. Nagyon-nagyon új. Most újították. Hát azért Nem baj az. Legalább nem az muszáj volt, mert lehet, hogy a két fal igen, nem bírta akkor volna. nem bírta volna, így van. Jó néz ki. Hello! Nem arra fotó, nem arra mi. Nem igaz. Gazellával kell küzdened. Oroszlánt azt már nem is engeditek, mi? Állatvédők megtiltották. Örülni, ha megszabadulnál. Nem? Ha nem? Hány élet folyt el? Istenem, mi? Mondom, hányan haltak. Isten, ja. Azért, hogy egy-két hülye csak szórakozott. Nem egy-két hülye volt, nagyon sok hülye volt. Nincs elmondják. Nekem sem. Nem is egy nap voltam csinálni, Álljunk föl. Utolsószor álljon föl. Úgy mondta a Vera. Hogy pökrös? Megyek utána még a végén itt hagy. És akkor majd... Bent van, hát várjuk már. Az egri várvédő hölgyek a falak tetején. Kis marcsa tartsa. A kis marcsa marka. Kiültek a verebek a napra. Nem melegszik. Nem baj, majd mindjárt. Jó lenne, jó, hogy maradjanak át.
De így jó, milyen megtekedett ugatott túl. Tanulva kevesebbet jó. És kimaradtál. Hulai sikátor. Arra is föl lehet menni, hát akkor... De hova megy? Hova? Pisti, ide mehetsz a cső mellé. Csak véletlenül nehogy azt rakd el. Mi? Meg oda fel kell menni, erre rájönni. Na mit csináltál éjjel? Ez a férfiak. Pityus, kivégzést csinálsz? Hallod? Azt elfényképezném. Na. Ez a kivégzés Még egy kicsit várjál, mert most hátul, hogy lássunk ki a tiltott. Megadom magam. Neked mosodni a szememet. Minek? A legjobb azon, hallod, a Pista szemét kéne be. Ne célozz ennyit, tüzehely! Be kell állítanom. Jön egy toronydarú, ami fölhúz, mi? Ja tényleg van. Kilátása erről, vagy a kilátástalanságban. Attól nem több. Hát de most nem. Jó. És ezt a négyet hagyták meg a munkásodhoz, hogy mész a pályán. Igen, látni ott. Igen, a B-bánya mentősök voltak, és ezeket... Íme egy középkorú bortároló edény. Magyarul egy köcsög. Íme a diadalív. Igaz, hogy nem Párizsban. A csendélet! Bújjatok ám, de... Mari, menjél! Megörökítelek benneteket én is. És akkor mentünk Bocsánba. A keretre nem emlékszem. A Laci most hol van? Laci valahol? Ott áll. Hol? Laci! Hát farok minden indistul. Laci! Laci! Szerintem inkább 100. Inkább 100. Rádióban benne. Ez nagyon Kis alagúti üzem. Nem értenek hozzá, mert ilyen kanyar csináltak vele. 5 kilométeren keresztül. Ez egy kanyarfúróval volt csinálva. Vigyázz, jönnek hátra. Ja, igen. Nem jön senki. Illet. Ja, gyönyörű ez. Ez tényleg gyönyörű. Gondolod, a nagy terosszal, az egy lakosztályok lehetnek itt.
Tengerpartok ugyanezek a ringékben. Abbáziába megyünk a tengerparton. Najljepša ugodan ostatak dana želim, doviđenja. Vieni na vidim. Zove Sanju, a ne javlja se. Kako god bilo. Posađene? Da. Ali imate početune za posaditi? Malo ćemo pogledati, da. To je šeta. Isto su vam jako velike, 14 kuna. Jesu, da. Onda su nam ostale, pa ćemo mama kupiti na ovome. Avokado, olha, viu isso. Van, nézem én is. Enyémet azt hiszem elintéztem, hamar kivittem. 150 kuna. Mi? Nem bírjuk elvinni. Nem bírjuk elvinni. Te el tudnád vinni egyébként, ha nagyon akarnád, szóval. De hol? Hát a buszba, el tudod vinni, Laci. El tudod vinni. Csomagtartó nincs tele. Jó, utcad is, ja? A búcsúba. Visszanézni szép. Pedig ki kéne ütni ablakot, jobban lehetne. Tekerd le az ablakot. Mondtad? Ezt innen visszanézem. Hogy annyian állnak. Virágpiac. Jó, ezek tavak. Ezek tavak. A Gaudi csoda temploma. Zágrábban vagyunk. Víznévvállalaton, piros, akkor vakon. Ott vették ilyen kis beépítőket, mert ilyen cserék. Ki hogy él át, tudod? Van, amikor együtt lejövünk a gyerekekkel, van, amikor csak egy kicsit hosszú hétvégén, azt jelenti, hogy 5 péntek, vagy hétfőn átjövök, lesz, akkor hívják meg egyébként, nem is dolgoztam, addig is csináljuk, tudod. Én például tavaly sokat voltam úgy velük, hogy lejöttünk mind, és a fiúk hazamentek, mi itt maradtunk a mindenhol, és akkor mi el voltunk következő hétvégén, meg visszajöttünk. Ja, hát ez, azért mondom, hogy most van jobban igazából kihasználva is, mert a kicsik miatt, tudod, de legalább a Mátéval is már azért sokat lejöttünk. Ja, és akkor jöttél? Ja.
annyira kész. Mi lehet abban a kis pipában is, Jó, megítlen. Most csak mit csináltuk egy hatalmas nagy terasz. Addig mondja a Perez, hogy mire teljesen körbe látod az egészet. Valami csoda. Ott fönt a sarokba, ahol a zászlóban egyszerűen csoda. Hát ugye ez a hír, ugye Szigliget, Csobánc, Tátika, ezek mind végvárak voltak. Ez így van. Amit ugye második Lipót fölrobbantatott. Íme a Badacsony. Ez téliből jön. Az azért nem jön, mert megnéztem. 28-ától utána a Vörösvárig majd busszal fogsz közlekedni, mert nem fog menni a vonat. Bizony. Akkor utána mennek. Komárom fel, azért nem tudok, mert megszüntették a szárnyvonalakat, érted? Nem tudok mit. Nincs ott senki már. Dolog, ott van a kezelő, és mindent megesz, aztán mindent tüske, meg gaz. Mondták, hogy az UV-s Mi 4 éve úgy szoktunk fel a fölfelé. Egy kis balatoni tájkép. Lacikám, üljetek le Terivel. Jó, ágyék a kézem. Ágyék a koncsücsön. Ide be egy tászélére. Persze, tessék. Oda le is tudjuk menni egészen. Nem megyünk oda, vagy ide valahova. Ide jöhet. Gyerekek, keressetek helyet magatoknak. Ági. Mert 10 év. Júli nem jött. Hát jön még a Maria. Maria hol van? Milyen Maria? Marika, itt van még egy kicsit hűsebb hely, ülj oda. Jó. Dalina, gyertek! Hova ülhetünk? Hát itt ezek a helyeken. Lehet, hogy még ott lent is van hely. Így igaz. Szép hölgyek a borral, csak szebbek lesznek. Ennél is. Ennél is szebbek, igen. Vannak 10-es borrak esetleg kérnek a borrakban. Igen. Bölgre nincs. De most ezt És keresztelő is lehet. nálatok volt már? Nem, mindenki. Még nem, már most lesz. Nálatok meg már megvolt, nem? És milyennek ítélitek a bort? Szabzó. Nem jó? Jó, nem arról. Jó, hát a tiédhez nem mérhető, Pist. Jó, azért. De már ismerem. Önnek szabad? Nekem igen. Hát ő is kér. Mind a fel, mit mond a feleség? Figyelj, odaülök melléd. Tessék? Mert mondjuk, hogy nem kér. Ide üljön Feri mellé. Feri mellé ülök. Feri mellé ülök, csak fölvesztek benneteket. Jövőket végeznek. 40 hektár ültetvényünk van, ami elég komoly birtok a Badacsony borvidéken, elég nagynak számít, ez elsősorban azért alakult így, mert családunk elsősorban szőlőtermesztéssel foglalkozott, emellett van egy kis pincénk, amit igazából kezdetekkor egy-két étteremnek értékesítettünk folyóborba, és utána ez biztosította a családunknak a kiegészítő keresetet a munka mellett. Nagypapám borász volt, igazából innen indítatjuk a borászkodást, a tudatos borászkodást a családban. Édesapám elsősorban a szőlészetet fejlesztette, a meglévő 40 hektáron kívül még 80 hektárt művelünk másoknak, gépjűmunkát és növényvédelmet. Jó magam agrármérnökként és növényorvosként végeztem, ezért elsősorban azért nem végeztem borászatot, mert úgy éreztem, hogy az egyetem alatt azokat az információkat el tudtam sajátítani, képeztem magam, járok külföldre, és a növényvédelem meg a szőlőterületek miatt elég komoly
odafigyelés és szakértelmet igényel, és úgy éreztük, hogy úgy éreztem, hogy ebbe az irányba orientálódok. A bor igazából, amiket mi készítünk, a 40 hektárból csak 5 hektár dolgozunk föl, ez elsősorban azért van, mert a többi, ezt a mennyiséget, a 40 hektár csak ilyen szupermarketekben és hipermarketekben lehetne értékesíteni, és ott teljesen önköltség körüli áron veszik át a borokat. Én azt gondolom, hogy egy családi vállalkozás vagyunk, a legfőbb értéke az, hogy nem nagy üzemi szinten, hanem egy személyes és egy egyedi borokat készítünk, és hát azt látja az ember, hogy ennek a keresztmetszete viszonylag egy szűk szegmens. Nyilván az egy viszonylag egy szűkebb, aki erre, az a közönség, aki tudatosan vásárol, és nem csak az ár alapján, hanem megnézni, hogy kitől és milyen terméket. És mi a családunk erre törekedett, hogy nem csak a bor, hanem emellett a mangalica termékeink, amit majd kóstolni fognak, saját alapanyagból készültek, füstöltermékek. Ez is igazából a kényszer hozta, hogy először úgy gondoltuk, hogy majd élő állatként eladjuk a mangalicát, de sajnos annyira visszaesett a felvásárlási ára a vágás idején, hogy úgy döntöttünk, hogy előre menekülünk és végterméket fogunk értékesíteni, ami azt jelenti, hogy piacra visszük, Keszthelyre, Tihanyban, itt Tótiban van egy nagyon hangulatos termelői piac, és hála Isten, a mangalica termékeink nagyon sikeresek. A Budapesti Mangalica Fesztiválon most idén nagy díjat kaptunk, ami azt jelenti, hogy benevezett 12 termékből 10 aranyérmet, és mi hoztuk el a legtöbb aranyat, így kaptuk meg ezt a nagy díjat. A borainkat illetően pedig azt gondolom, hogy most már nekem személy szerint az a nagy sikerélmény, hogy a többi borász is jó szívvel ajánl bennünket, ami azt gondolom szakmailag számomra egy nagyon pozitív visszajelzés. Én azt gondolom, hála is elindult a borvidéken belül egy együttműködés, egy fiatal generáció kell felnövekedni, akik tényleg egymás iránt segítőkészséget mutatnak, és együtt tudnak gondolkozni munkában, és akár megjelenésben, közös bemutatkozáson, és segítjük egymást. Én azt gondolom, ez a jövő. Nagyon nehéz ma, én azt gondolom, ha valaki a nulláról ma egy borát nem tud létrehozni, mert ahhoz vagy kereskedő kell, vagy befektető. Nekem az a szerencsém van, hogy egyrészt, hogy ilyen gyönyörű helyre születtem, amit most látnak, ez igazából nagymamámnak a nagy szüleié volt, és ezt tettük kicsit olyan kultúráltá, rendezetté, ahol most vagyunk, ez egy csipkabogó, kökény, köveket ide hordták ki annak idén ebből a régi szőlőből, és igazából ezt próbáltuk olyanná varázsolni, ami azt gondolom méltó a borhoz, és talán az emberekbe azt is kiváltja, hogy ezek a borok nem csak azért készítjük, hogy alkoholizálás véget fogyasszuk, hogy egy alkoholos máborba kerüljünk, hanem azt gondolom, hogy itt maga a gasztronómiai élményre próbálunk odafigyelni, hogy nem a mennyiség a lényeg, hanem hogy milyen illatok, ízek vannak, és ezt tényleg milyen minőségbe és milyen környezetbe tesszük. Én személy szerint egy kicsit olyan szándékkal is próbáljuk ezt a helyet működtetni, hogy neveljük az embereket, egy kis, hogy milyen pohárból, tényleg, hogy odafigyeljenek, hogy tényleg úgy menjenek el, hogy emlékezzenek arra, hogy mit ettek, mit ittak, és hát legalábbis maga erre a hangulatra. Én azt gondolom, hogy ez nagyon jól működik Franciaországban, Olaszországban, Ausztriában. Én azt gondolom, hogy ha egy kicsit tényleg az ember látszik, hogy egy gondozott környezetet maga körül biztosít, akkor erre van igény. Én személy szerint a válság ide ellenére azt gondolom, hogy lassan, de mindig fejlődünk egy picit. És hát ilyen apróságok, mint ahogy látják az asztalokon, ez a szőlőlé, ezt 2 éve készítettük először. Ez is igazából annak az eredmény, hogy ne folyóbort, ne tömegbort készítsünk, amivel nem tudunk versenyezni másokkal, mert abban a kategórián csak az ár számít, hanem megint egy olyan terméket, ami azt gondolom, hogy a maga nemével viszonylag egy egyedülálló, kevés van a piacon, és a másik pedig az, hogy mégis nem kólát, fantát, egyéb italt, hanem itt termelt szőlőből készült üdítőt adunk, akár a gyerekeknek, akár a felnőtteknek. Hát köszönöm szépen, egy kis bevezetőnek ennyit gondoltam, és akkor az első borról csak annyit, hogy ez a bizsergés, ez tulajdonképpen 5 évvel ezelőtt egy barátom esküvőjére került kiválasztásra, ez a bor. Nem nyilván nem pont ez a tétel. Egy illatos, rendkívül gyümölcsös szénsav tartalommal rendelkezik ez a bor, ami utólag van a bor elkészülése után szénsav hozzáadva, dúsítva. Ez egy kis, azt gondolom, hogy alkoholos üdítő ital. Ez egy baráti összejövetel, egy családi összejövetelnek is hangulatfokozója. Én ezzel szeretném önöket fogadni, és
szép napot kívánok önöknek, és köszönöm, hogy megtiszteltek a mai nap. Nekem kell meg vele szól, de meríteljenél. Tessék mondani. Valami társaságban jöttünk ide. Én egy nagyon hívletlen ember vagyok, és nagyon öreg. De mi azt mondja, hogy te borra jöttünk, nem lére. Tehát bort szeretnénk inni. És azt mondja, mi bort kérünk, amitől lehet azt mondja, hogy hoppá, kicsit énekelni, jó kedve derülni. Helyes. Na, Mi a nótája? Hát akinek nótája nincs, annak szívesít. Elmondja, mámorban gyógyítom szívemet, lelkemet. Élni így nem lehet, ugye? Nem kell nekem zenét játszani. Magában azt mondja, hogy ne leveket tessék adni, finom badacsonyi bort. Mi azt szeretjük. És a mangaliszából, ez valamikor a szegény emberek a disznaja volt. És azt mondja, úgy tessék adni, amit az élvez illetén. Ha lehessen jó bort inni, jó? Remélem.